V súčasnosti sa v spravodajstvách často stretávame so šírením epidémie, čo spôsobuje vírus H1N1, tzv. Prasačí vírus, ktorý dobýva čoraz väčšie územie ako v zahraničí, tak žiaľ už aj u nás. Mostanában a hírekben, médiákban egyre többet lehet hallani a H1N1 vírus, azaz a sertésinfluenza terjedéséről, amely már nem csak külföldön, hanem hazánkban is felütötte fejét. Najviac sú ohrozené deti a starší ľudia. Príznaky sú veľmi podobné bežnej chrípke, čím je vysoká telesná teplota, kašel, bolesť hlavy, prípadne bolesť hrudníku a malátnosť. U väčšine ľudí táto choroba prebieha bez vážnych komplikácií, horšie sú na tom ľudia so zníženým imunitným systémom alebo ľudia trpiaci chronickými ochoreniami. Preto je dôležité, aby ľudia s podobnými príznakmi sa dali čo najrýchlejšie vyšetriť u obvodného lekára, ktorý rozhodne o ďalšom postupe vyšetrenia. Inkább veszélyeztetettek a gyerekek és az idősebb emberek. A vírus tünetei nagyon hasonlítanak a hagyományos influenza tüneteihez, amelyek a magas láz, köhögés, fejfájás, néha mellkasi fájdalom és levertség. A legtöbb embernél a betegség lefolyása komplikációmentes. Veszélyt azokra jelenthet, akiknek gyenge az immunrendszere vagy krónikus betegségben szenvednek. Ezért fontos, hogyha észleljük magunkon a betegség tüneteit, azonnal forduljunk körzeti orvosunkhoz, aki majd dönt a további kivizsgálások szükségességéről. Ako sa dá obmedziť šíreniu tejto nákazy? Častejšie by sme si mali umývať ruky s mydlom pod tečúcou vodou aspoň po dobu minimálne 30 sekúnd. Vyhýbať sa zúčastňovania hromadných podujatí. Ľudia, ktorým je nevyhnutne potrebné zúčastniť sa na miestach, kde sa nachádza veľa ľudí, ako napríklad v hypermarketoch, vo verejnej doprave a v čakárniach, by si mali nasadiť ochranné rúško. Mali by sme dohliadať na to, aby sme mali dostatočný príjem vitamínov. Ľudia, ktorí by si chceli chrániť svoje zdravie, majú možnosti vyžiadať preventívne injekcie proti tejto chorobe. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky už objednalo potrebný počet vakcín pre občanov. Ich distribúcia sa uskutoční v najbližších dňoch. És hogy hogyan előzzük meg a betegséget? Mindenek előtt az alapvető higiéniai szokások betartásával, mint például a gyakori kézmosás, folyóvíz alatt szappannal, legalább 30 másodperces időtartamban. Kerülve a tömeges rendezvényeken való részvételt, azok az emberek, akik nem tudják elkerülni az olyan helyeket, ahol sok ember van, mint például a hipermarketekben, várótermekben, a tömegközlekedésben, azoknak ajánlott a védőmaszk használata. Főként pedig arra kell ügyelnünk, hogy elegendő vitamint juttassunk szervezetünkbe. Azok, akik védeni szeretnék egészségüket, kérhetik a H1N1 elleni védőoltást. A Szlovák Köztársaság Egészségügyi Minisztériuma már megrendelte a lakosság számára elegendő mennyiségű védőoltást, amelynek árusítása a napokban várható.